Itt a mellettem Bódi Szilvi. Szervusz Szilvi, hogyan érezted magadat ezen a szép estén? Szia, üdvözlök mindenkit. Azért ez mindig egy nehéz dolog, hiszen ugye azért mi szervezők vagyunk, tervezők vagyunk, és nagy felhajtás van a háttérben. Persze a színpadon ebből semmi nem látszik, mindenki úgy csinál, mintha minden könnyedén menne, de hát hátul őrült sörgés forgáson igazítjuk a lányokon a ruhát. Úgyhogy nekem ez igazából munka a mai este, nem szórakozás, de nagyon jól sikerült, viszont várom, hogy hazamenjek és lefeküdjek az ágyba a cicáimmal pihenni. Mindenki láthatja, hogy ma este is milyen gyönyörű vagy, dögös, ahogy mindig is szokták lenni. A kérdésem az lenne, hogy az idei kollekciónak a készítésében milyen fázisokon ment át a ruha kollekció, tehát mennyire vettél benne részt, mi az, ami nálad abszolút nyerő volt idén, gondolok itt a csipkére, vagy a bőrre, vagy a szörmére, mesélj nekünk erről is. Minden kollekciómra mostanra is nagyon jellemző a csipke, a rajtam lévő ruha is gyakorlatilag most látható először, ezt még nem is gyártjuk, majd most fogjuk. Ennek minden alkotó eleme igazából csipke. Ott kezdődik a dolog, hogy kiválasztjuk az anyagokat. Ebben mindenképpen szeretek ott lenni, hiszen akarom látni, hogy milyen csipkével dolgozunk, milyen alávaló tesztínű anyagokkal egyáltalán. Itt kezdődik, utána elmondom azokat a fazonokat, amiket én elképzelni tudok, hogy szeretnék megvalósítani, és utána jönnek a tervezők, akik összerakják. Nyilván nem én ülök le skiccelgetni, rajzolgatni, hanem amikor ez elkészül, akkor utána a ruhát átvariálom, jó, ez itt nem jó, ezt vegyük ki, ezt húzzuk, meg tegyünk ide egy masnit, és hogy utána fel is próbálom magamon, és akkor még az utolsó igazításokat elvégzik, és úgy készül el. Avassuk be a rajongókat egy picit a kulisszatitkokba. Kikből áll a tervező csapat, kikkel dolgozol jelenleg együtt, akik ezeket a csodálatos ruhákat megvalósítják? Ugye a fő tervezőnk Csonka Hedvig, és hát neki van egy csapata, nem akarok felsorolni most 8-10 lány nevét, van egy fiú is most már a társaságunkban, úgyhogy nagyon jó kis csapat dolgozik, szorgosak, lelkesek, kreatívak, meg vagyok elégedve velük. Van kedvenc darabod a saját kollekciódból, amit így kiemelnél? Ez a mostani, ami rajtam van, ez nekem nagyon nagy favoritom, hiszen egy zárt ruha, ugye hosszú ujjú zárt a nyaka, viszont nagyon-nagyon rövid. Tehát azért a dögösség az megvan, ezt nagyon kedvelem. Illetve hát van még egy másik, ami a kampány ruhám is, egy ilyen csőruhaszerűség, csipkével, fűzős része, azt is nagyon csípem. Mesélj még nekünk arról, hogy hol láthatnak téged legközelebb a rajongók, mi történik mostanában veled? Hú, hát most én nagy projektben vagyok, nagy fába vágtam a fejszémet, hiszen készülök a jövő évi naptárfotózásomra, és nem akármilyen témát találtam ki. Gyönyörű alakú, szuper szexi fiúkkal fogok együtt fotózkodni. Úgyhogy most per pillanat ennek zajlik a castingja, élőben meg fogom nézni a fiúkat. Több száz e-mailt kaptam. Minden reggel arra ébredek, hogy gyönyörű alakú adoniszok küldik a képeiket. Minden lánynak kívánom ezt az érzést. Most fotó alapján leválogattam őket, és most jön ugye majd az élő személyes casting, ahol kiválasztom azokat a szerencsés vagy szerencsétlen fiúkat, akik velem fognak majd fotózkodni. Ez most az egyik, illetve egy körömdekorációs cégnek lettem az arca Magyarországon, a Dukai Reginával együtt, ezen dolgozunk. Illetve van egy szemszépségverseny is, ahol együtt fogok zsűrizni szintén a Reginával. Keressük Magyarország legszebb tekintetű hölgyét, akár te is lehetnél ilyen szép szemekkel, illetve a legszebb tekintetű urat. Naptár mikorra várható legújabb? Novemberre fogok kijönni vele. Na hát köszönöm szépen, hogy interjút adtál nekünk. További szép estét és sok sikert kívánok neked. Ti pedig továbbra is nézzétek a divatikon.hu-t.